szeretsz emberekkel dolgozni, és szeretsz utazni, világot látni, és érdekel téged, hogy hogyan tudsz élményt szerezni másoknak. Vagy ha szereted a pezsgést, a szervezést, a kihívásokat, akkor a turisztikai szervező a te pályád. Welcome! Willkommen! Bienvenidos! Hogy mire számíthatsz? Színvonalas oktatás, rengeteg kirándulás, ösztöndíjak, versenyek, vagy akár külföldi gyakorlat. Egy utazás mindig egy kalanddal kezdődik. Mi vagyunk azok, akik megtervezzük, megszervezzük és egy élménnyé tesszük azt. Vagy válaszd a szállodai szervezői szakot. Nálunk nem csak tanulhatsz, hanem valódi tapasztalatot szerzel, kapcsolatokat építesz és karriert indíthatsz. A turizmus világa nyitva áll előtted, csak rajtad múlik, hogy meddig jutsz. Ne csak nézd, ahogy mások sikeresek lesznek, légy te a következő történet, amiről beszélnek. Jelentkezz most, és indulj el a saját utadon!